Hogy lesz folyékony a kommunikáció? Ha angolul beszélünk, és folyékonyan, természetes beszédtempóban szeretnénk kommunikálni, attól lesz jó, igazi természetes a beszédtempó, meg a beszédünk, hogyha nem gondolkozunk menet közben nyelvtani szabályokon, meg ha nem fordítgatjuk fejbe jobbra-balra. Gondoljunk csak bele, az anyanyelvünkön, amikor beszélünk, akkor ezt tesszük, akkor gondolkozunk azon, hogy most vajon milyen igényt, meg milyen nyelvtani szabályokat használunk? Nem. Teljesen természetesen jön, mert itt szoktuk meg. Akkor lesz valami kommunikáció és folyékony, hogyha itt is elérjük azt a szintet, hogy ne kelljen gondolkodni rajta. Ezt pedig akkor érjük el, eleve itt tanuljuk a nyelvet, hogyha nem lemagoljuk a nyelvtani szabályokat, hanem szavakat mondunk. Szómagolásból nem lehet megtanulni folyékonyan kommunikálni. Ahhoz, hogy ezt elérjük, nagyon sok embernek teljesen új alapokra kell helyezni a nyelvtanulással való viszonyát. Sajnálatos módon az iskolai nyelvoktatásban, legalábbis nekem részem, nem ezt tanítottam. Ezért az iskolából kijöve nem tudtam kommunikálni. A Kellen módszer pont ebben segít, hogy gondolkodás nélkül, nyelvtani szabályok keresgetése nélkül és fordítgatás nélkül természetesen jöjjön a beszéd. Minél nehezebb nyelvezet, minél hosszabb mondatok jöjjenek teljesen természetesen. Ahhoz, hogy ezt elérjük, természetesen ki kell egyszer-kétszer lépnünk a komfortzónába. Viszont ha ezt tanuljuk, meg tudja lépni, ha át tud ezeken lenni, és megszokja, hogy ez az új nyelvtanulásunk, onnantól kezdve praktikus sebességgel lesz képes haladni, fejlődni, és tényleg olyan szinten természetesen kommunikálni, ahogy az anyanyelvű emberek beszélnek. Felszokott merülni a kérdés, hogyha nem beszéltek szabadon a Kellen módszer alkalmazása során a tanórán, akkor hogyan fogok tudni én magamtól önállóan folyékonyan beszélni? Ez egy folyamat. Ez nem egy nap alatt fog. Viszont Kellen módszerben pont benne van az, ami ezt a fejlődést biztosítja. Hiszen, mint említettem a kérdés-válasz rutin során, hogy ez a pushing-pulling technika pont azt fogja elérni, hogy abból a stádiumból, hogy kihúzzuk a tanulóból a választ, eljutunk abba a stádiumba, hogy önállóan beszéljen a tanuló, és csak kíséri az oktató. És a végén el fog odáig jutni, hogy teljesen önállóan is képes lesz kommunikálni, és többféle nyelvezetben, többféle kifejezéssel is képes lesz ugyanazokat elmondani. Viszont ahhoz, hogy ezt elérjük, ahhoz tényleg az első 4 hónapban az alapoknál nagyon keményen ragaszkodunk a Kellen módszerhez, nagyon keményen ragaszkodunk azokhoz a mondatokhoz, ahhoz a struktúrához, ami a könyvekben van. És azok után, mikor már nagyjából a középfokú szintre eljutottunk, akkor lesz az, hogy elkezd egy picit szabadabbá válni maga az oktatás, maga a módszertan, és szépen egyre több nyitott kérdés is szerepelni fog benne. De ahhoz, hogy ezekre a nyitott kérdésekre megfelelő módon, helyes angolsággal, helyes nyelvtani szerkezetek használatával és helyes kiejtéssel tudjon válaszolni a tanuló, az alapokat nagyon és ahogy haladunk fölfelé a modulokban, egyre több ilyen nyitott kérdés lesz, és olyan nyitott kérdések is, amik kimondottan hosszú válaszokat igényelnek. Ha nem tanuljuk meg az alapoknál azt, hogy hogyan legyünk komfortosak ebben, akkor nem fog sikerülni a magasabb szinten